Mindig nagy öröm egy ilyen nagymúltú konferencián részt venni és kiállítani. Nagyon értékes előadások, izgalmas témák, mind a kiberbiztonság, mind az ipar 4.0 területéről a mi érdeklődésünket is felkeltette, mint olyan vállalkozás, aki a digitalizáció éllovasának tartja magát. Azt gondolom, hogy itt a helyünk. Igazából nagyon megválogatjuk, hogy hova megyünk el, hol állítunk ki, hol adunk elő. Egy-két helyre szoktunk elmenni évente, és azért választottuk idén a Conforce-os lehetőséget, mert kiállítóként és előadóként is részt tudtunk venni, illetve olyan partnerekkel tudtunk beszélni, akik vagy már ügyfeleink, vagy még nem volt velük kapcsolatunk, vagy nagyon rég volt velük kapcsolatunk, így egy közvetlen módon tudtuk megbeszélni a problémáikat, miben szeretnének javulni, fejlődni, és ilyen téren tudtunk nekik tanácsokat adni, ötleteket, és esetleg majd egy későbbi együttműködést megalapozni. Tehát az online események mellett a személyes kapcsolatok építésére érzésem szerint az egyik legjobb lehetőség a konferenciákon való részvétel. Itt viszonylag gyorsan, közvetlen kapcsolatokat építhetünk ki, személyes kapcsolatokat, és teljesen másképp történnek a beszélgetések. Mindenképpen a legnagyobb hasznosság azok az új kapcsolatok, amelyeket sikerült építeni olyan területeken, ahol eddig még abszolút nem mozogtunk, de nagyon sokat jelentett a már korábban ismert és meglévő ügyfeleinkkel történő kapcsolattartás is. Nagyon sokat segítettek a Conforce-os kolléganők, folyamatosan jöttek, és hogyha bármi gondunk volt, akkor segítettek, illetve olyan partnereket tudtak bemutatni nekünk, akik tényleg még nem volt kapcsolatunk, nyilván nekik meg van egy személyes kötődésük, így nagyon könnyű volt elkezdeni a beszélgetést és felvenni a fonalat, hogy miben tudunk segíteni, mi érdekelheti a mi portfóliónkba őket. Nagyon sok vegyipari, gyógyszeripari cég keresett meg minket, ők elég sokan jöttek és olyan feladatokat mondtak el, amivel jelenleg szeretnének kiváltani és pontosítani munkafolyamatokat, és digitalizálni több lépcsőben a jelenlegi megoldásaikat, próbálnak a papíralapról áttérni a teljes digitalizációban, és ebben tudunk nekik segíteni. Nagyon inspiráló volt betekinteni az ipar 4.0 megoldásokba, különböző mesh és egyéb rendszerek hol tartanak és milyen trendeket követnek. Izgalmas volt az AI technológia kapcsán tartott előadások és azoknak a követése, még számunkra is. És hát ebből adódóan digitalizációs irányból pedig több megkeresés érkezett a standunkra, aminek kifejezetten örülünk. Profi szervezéssel találkoztam, minden részletre ügyelve és figyelve, maximálisan mind a résztvevők, mind pedig a kiállítóknak az igényeit igyekeztek kielégíteni. Well, as a first-time attendee, I must say I'm really amazed by how you organize all of that. Well, it's definitely very professional, which you can say about many other conferences as well, but it's also very focused. So it's the agenda and the audience is well thought through. So you are really reaching the people you want to reach, which is not true for all the conferences I've attended. This is really a place where people that are focused on production gather, and we as a company that is providing only protection tools for the factories, for the OT side of things, that's the audience we want to reach. Today, we still know that cybersecurity is more tied to IT people, but IT people doesn't understand production that much. So it's really the OT people that needs to start understanding cybersecurity so that they can make the right choices. And this is the right place and the right audience. Just thank you for bringing me here. Great setting, wonderful hospitality, good food, and most importantly, fantastic conversation around the topic of Industry 4, really relevant topics about how can the industry move forward and to utilize industrial software and hardware and IT to unlock efficiencies. I really enjoyed it. It was a very productive time. Should I say something again about the Conforce band? That was the highlight. No. A minden megoldásunk hosszú távú együttműködésre törekszünk, tehát nem tudom azt mondani, hogy lehet, hogy a következő 2 hónapból ez mennyire lesz sikeres, de remélem akár egy sok éves távlatban egy nagyon sikeres együttműködésnek az első lépése volt. Jövünk jövőre is!